Az orvostudomány a bipoláris zavart olyan mentális állapotként írja le, amelyben szélsőséges hangulatingadozások váltják egymást. Ezek között lehetnek energikus, mániás időszakok és mély depressziós szakaszok. A hivatalos álláspont szerint ez nem egyszerűen a természetes érzelmi hullámzás része, hanem olyan állapot, ami jelentősen rontja az életminőséget és akár életveszélyes is lehet, tehát betegségként kezelik. Vizsgáljuk meg, vajon ez valóban ennyire egyértelmű-e, vagy árnyaltabb a kép. A történelem tele van példákkal arra, hogy mi számít éppen betegségnek. Nem is olyan régen a homoszexualitást is pszichiátriai kórképként tartották nyilván, és gyógyszeres kezelést írtak elő rá. Ma már tudjuk, hogy ez nem betegség, hanem az emberi sokszínűség része. Ez jól mutatja, hogy a normalitás határa nem kőbevésett, hanem társadalmi és tudományos konszenzus eredménye, ami idővel változik. A bipoláris zavar és a hétköznapi hangulathullámzás közti határvonal elmosódott. A különbség az orvosi definíció szerint abban rejlik, hogy a bipoláris epizódok gyakran indokolatlanok, aránytalanok és hosszú ideig fennállnak. Nem csupán egy rossz nap vagy egy jókedvű időszak, hanem hetekig tartó állapotok, amelyek alatt az érintett komoly károkat okozhat magának vagy másoknak. Mégis, a kérdés adott. Ki dönti el, hogy hol kezdődik a kóros, és hol ér véget a normális? A társadalom sok olyan viselkedést elfogad, amelyek bizonyítottan károsak. Az alkohol és dohányfogyasztás, a kóros vásárlás vagy a túlevés rengeteg szenvedést és halálesetet okoz, mégsem kezeljük pszichiátriai betegségekként. Ezzel szemben a bipoláris zavart hivatalosan betegségként tartjuk számon, és gyakran gyógyszeres kezelést alkalmazunk. Nem lehet figyelmen kívül hagyni, hogy a gyógyszeripar számára egy ilyen élethosszig tartó kezelés hatalmas üzletet jelent. Ez nem jelenti azt, hogy a bipoláris zavar ne lenne valós probléma. Sokaknál valóban komoly működésképtelenséget, veszélyes döntéseket és akár öngyilkossági kísérleteket okoz. A kérdés az, hogy minden esetben gyógyszerrel kell-e kezelni, vagy lehetne más, kíméletesebb utat is választani. Például pszichoterápiát, életmódváltozást, alvásritmus rendezését, a stressz csökkentését. A normalitás határát nem csak a tudomány, hanem a társadalmi értékrend is alakítja. Ami ma kórosnak számít, lehet, hogy néhány évtized múlva természetesnek tűnik majd. Ezért fontos, hogy kritikus szemmel tekintsünk azokra a diagnózisokra, amelyek elvileg egész életünkre meghatározzák, hogyan kell élnünk. Gondoljunk arra, hogy annak idején, amikor a homoszexualitásra betegségként tekintettek és gyógyszerekkel kezelték, sokan éppen ezért vetettek véget az életüknek, mert nem tudták elviselni ezt a hatalmas mértékű társadalmi nyomást. Tehát nem az állapotuk okozta a vesztüket, hanem az ahhoz való társadalmi hozzáállás. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára, és írd meg kommentben, hogy szerinted hol húzódik a határ a normális emberi érzelmek és a kezelendő állapot között. Kíváncsi vagyok arra is, hogy te mit gondolsz a gyógyszeripar szerepéről ebben a kérdésben, és szerinted mennyire befolyásolja a társadalom, hogy mi számít betegségnek és mi nem.